első 30 évemet egy cégnél töltöttem. Aztán önállósítottam magamat, és 1990-től működik a Garamvári Szőlőbirtok. Balatonlellén 93 óta vagyunk jelen, tehát immáron 20 éve, ahol jelenleg mintegy 75-76 hektár szőlőbirtokkal rendelkezünk, az ahhoz tartozó feldolgozó, tároló edényzettel, pincészettel, palackozó üzemmel. Tehát nagyjából a 2 évtized alatt eljutottunk odáig, hogy itt tudunk palackozni saját termelésű szőlőből készült borainkat, és ez bizony több mint 40%-ban exportáljuk sok országába a világnak, és 60%-ban körülbelül a magyar piacon vagyunk jelen, úgy a gasztronómiában, mint a nagyobb áruházak polcain. 5 évből 3 évet számolhatunk, hogy jó minőséget termelünk, 2 év az lehet extrémebb időjárásnál, amely befolyásolja a minőséget. Végső soron én azt gondolom, hogy a jó termőhelyek megválasztásával ezek a mikroklimatikus és talajadottságok jól használhatók, kellő felszereltséggel, kellő hozzáértéssel, finom, illatos fehérborokat és kellemes, nem túl testes, de sima és elegáns vörösborokat lehet itt készíteni. A Balaton közelsége, a nagy víztükör, a reflexiós hatás, meg a gyengéd löszdombocskák, amelyek visszapillantanak a víztükörre, adnak egy sajátos mikroklimatikus lehetőséget a szőlőtermelésre, ez jellemző erre a borvidékre, ahol több mint 30 borutas cég és bortermelő cég dolgozik, és több 100 vagy 1000-en fölüli kistermelő ápol szőlőt, termel szőlőt. Tehát ezek nem véletlenül települtek ide, és nem véletlenül kezdődött el ennek a borvidéknek a gyarapodása, hiszen borvidékké valamikor a 80-as évek elején vált ez igazán. Jól lehet, az 1500-as években már szőlőtermelésről híresült el ez a borvidék. Rohamosan gyarapodott a szőlőtermelők száma, a szőlőterületek száma, hiszen az adottságok kellemesek, kedvezőek. Nem szükséges a szinte napi irányítási feladatokban részt venni, bár én szeretek ebben minél jobban tájékozott lenni, de a kollégákkal megbeszélve a tevékenységet lehet ügyesen és jól irányítani, mind a 2 birtokot. A magam részéről úgy szoktam ezt rendezni, hogy a téli hónapokat elsősorban a pezsgőgyártás jellemzi, bár most már egyre kiegyenlítettebb ez, és ezért azt Budapest környékén töltöm, és a nyári hónapoktól, olyan májustól a szüret végéig pedig Balatonlellén. Ez persze nem one man show, hiszen a nejem az intézi a vállalatnak a gazdasági ügyeit, a lányom a gazdasági tevékenységnek a főkönyv részét, tehát be van osztva egész szépen a család, amellett, hogy, mint említettem, végzett és komoly tapasztalattal rendelkező borászmérnök kollégák segítik a munkánkat. A család minden tagja tulajdonképpen érdekelve van abban, hogy a cég jól teljesítsen, hiszen ettől nem csak a megélhetésük, a hangulatunk, a életstílusunk, minden egyéb függ, hiszen nap mint nap egymást között egyik fő téma nyilvánvalóan a cégünknek a működése és biztonságos üzemeltetése. A palackozott borainknál valóban igyekszünk olyan kínálatot nyújtani, amely tükrözi a termelési lehetőségeinket. Itt, mint említettem, 76 hektár van, amelyek közül vannak jó és vannak kiváló fekvésű területeink, és ezeknek a kiváló területen lévő szőlőinknek a terhelésével is gondolva igyekszünk magas minőségű bort, évjárat függvényében magas minőségű borokat készíteni, amelynek az alapja nyilvánvalóan jó minőségű szőlő. Ezt csak úgy lehet megkülönböztetni, hogyha ezekből a speciális dűlőkből szüretelt szőlőt megkülönböztetett módon dolgozzuk föl, érleljük és palackozzuk, és ez
képezi a birtokszelekciót. Az egyetem után az egyik legnagyobb pezsgő üzemnek voltam a gyártásvezető mérnöke sokáig, körülbelül 3-4 évig, majd aztán ezt a céget vezettem is egy darabig. Tehát a pezsgőgyártással korán megismerkedtem, és nagyon megszerettem. Nagyon sokáig hát ez, mint vezető pozícióval lévő borász nagyon érdekelt, és hozzám is tartozott. És amikor a saját céget létrehoztuk, akkor úgy gondoltuk a családdal, hogy ebben az irányba is kellene lépéseket tenni. Hát ehhez hosszú út vezetett, hiszen a cég alapítás után mintegy 10 évvel kezdtem eljutni oda, hogy megteremtsem a lehetőségét, hogy pezsgőt termeljünk, tehát ehhez a pincét, a szakszerű eszközöket, a hátteret, a szőlő és a bor hátteret mind meg kellett teremteni, és ennek a teremtési folyamatnak még mindig nincs vége, hiszen folyamatosan új területeket próbálunk betelepíteni számunkra izgalmas és jó magyar fajtákkal. Most is tervbe van véve egy közel 7 hektáros telepítés, amelyen majd szeretnénk királylánykát, furmintot és esetleg cserszegi fűszeres telepíteni. Tehát ezek mind arra célra szolgálnak, hogy ne csak szép fehérborat, hanem a pezsgőgyártásunkhoz szükséges finom fehérbor alapanyagot is meg tudjuk teremteni. Ez egy régi szenvedély, és ez a szenvedély valahogy átragadt a familiára, illetve a környezetre, a dolgozóinkra is, akik támogatnak bennünket, és azt hiszem, hogy ezen a területen eléggé sikeresek vagyunk, ami a minőséget illeti. Ez a pince, ahol most állunk, egy nagy pincerendszernek a része. Budafokon egy óriási pincerendszer van, ami több 10 kilométer összhosszal rendelkezik. Az itteni pincerendszer, ahol most vagyunk, korábban már a 18. század első felében tradicionális pezsgőkészítésre használták. A Palugyai család, aki az osztrák-magyar monarchia egyik legnagyobb borkészítő és pezsgőkészítő, kereskedő dinasztiája volt, itt is rendelkezett érdekeltségekkel, a pezsgőit kizárólag itt készítette, de Bécsben, Pozsonyban és a Neszmélyi borvidéken rendelkezett még érdekeltségekkel. A pince a felszabadulást követően államosításra került, és mint kezelő a Hungaroring kezelte tovább, és itt az úgynevezett nagy exportpince működött. Elsősorban a mennyiségi exporttételeket, óriási exporttételeket KGST reációban rakták össze, és innen szállították ki. Majd a 90-es évek második felében, 1996-ban vette meg végül is a cégünk, és mi visszatérve a hagyományokhoz és a gyökerekhez újra tradicionális pezsgőkészítés céljára alakítottuk vissza itt ugyanazokon a hagyományokon, ahol annak idején Dom Pérignon, ugye a bencés szerzetes kialakította Champagne-ban, ugyanezek a hagyományokban gyökerezik a mi pezsgőkészítésünk is. A korai érésben és aránylag nagy savtartalommal rendelkező borokat, jelesül a Chardonnay-t és a Pinot Noir-t, alapborként felszállítjuk ide a budafoki pincénkbe. A budafoki pincében a fajtaélesztő, ami Champagne-ból származik, ezt a fajtaélesztőt összekeverjük az alapborral, ezt az elegyet letöltjük nagy nyomásállóságú pezsgős palackokba. Ezeket a pezsgős palackokat általában 1,5-2 évig, de minimum 12 hónapig érleljük. Azt követően a palackból az élesztő maradékot, az úgynevezett seprőt degorzsálással, rázással távolítjuk el, és ezt követően kerül végül is abban az állapotában, hogy kész, tradicionális technológiával elkészült pezsgőnek nevezhessük. Specialitásunk az, hogy a francia technológiának az ortodox részét valósítjuk meg, hiszen a vevő ugyanabban a palacban fogja megkapni
a terméket, amelyben esetenként akár egy évtizedet is érlelődik, és megtörténik a másoderjedés. Hát ennek az az oka, hogy én úgy gondolom, hogy egy finom alapbor akkor nyílik ki, és akkor válik újszerűvé és egy új borrá, amikor újraerjesztve, az újraerjesztés és az érlelés során minden íz és zamatanyagot meg tudunk őrizni, anélkül, hogy a palacból kimozgatnánk, kiszűrnénk a bort, és egy másik palacba áttöltenénk. Tehát minden abban a palacban történik, és ez lehetővé tesz egyébként, ha minden technológiai szabályt betartunk, nagyon hosszú érlelési lehetőséget, nagyon finom ízek kialakulását, amely párosulhat tulajdonképpen egy finom illat zamatanyaggal, és hát mint egy főnix madár egy finom alapborból egy másik szférába lépve egy új termék születik meg, dacára annak, hogy ismerjük, hogy mondjuk egy chardonnay bázisú alapborból készítünk, egy finom chardonnayünk van, az megújulva, megváltozva, más arcát mutatva, más erényeit mutatva fog megjelenni egy pezsgős palacba. És ez egy nagyon szép kihívás, egy nagyon izgalmas feladat egy borász számára, hiszen itt egy eléggé komplex biológiai, kémiai, technológiai folyamatról van szó, amit pontosan és jól kell megoldani, hogy a végtermék is jól legyen. Évente egy olyan 80-100 ezer palack pezsgőt készítünk. Ebből az is kiderül, hogy pontosan a technológiából fakadóan itt egyidejűleg a pincén belül egy olyan 3-4 évjárat valamilyen formában frissen letöltve, érlelés alatt levő, már feldolgozásra váró és eladásra váró tételek vannak, tehát egy olyan jó 400-450 ezer palack pezsgő van egyidejűleg a pincében. Ebből egy olyan 100-150 ezer palack az, ami eladásra kész. Borok megjelenítése egy folyamatos állandó gondozást, innovációt igényel. Több grafikussal dolgozunk, és természetesen a borász kollégák és a családtagjai is mindenbe beleszólnak ebbe is, hogy jelenik meg egy palack a polcon, milyen palackot használunk, hogyan zárjuk le, milyen rajta a kupak, milyen a címke. Most van éppen egy új címke család bevezetés alatt, ezt majd most fogjuk tesztelni. Tehát gyakorlatilag azt mondom, hogy folyamatos megújítás alatt vannak ezek a dolgok. Igyekszünk a legjobbat, a modernet, de mégis a tradícióra utaló stílust megtalálni. A kócsagos szelekció, ami ugyancsak egy nagyon szép választékkal rendelkezik, nagyon jól be van vezetve, nem csak belföldön, hanem exportra is, és eléggé sikeresen működik, hiszen több százezer palackot forgalmazunk ebből a családból. A célunk természetesen az, hogy minél feljebb toljuk a lécet. Ez elsősorban a szőlőtermesztésen annak a minőségorientált hatékonyságán múlik, hogy mit tudunk elérni a lehető legköltséghatékonyabb módon a legjobb minőségű szőlőt, és azt, hogy tudjuk a legkorszerűbb technológiával feldolgozni, hogy a legtöbb gyümölcsöt tartalmazó, elegáns, jó ízű bor kerüljön a fogyasztóinkhoz, hiszen ez az előrelépés záloga. A magyar borversenyeken, ugye az országos borversenyen sokszor nyertünk úgy a pezsgővel, mint borainkkal aranyérmeket. A nemzetközi borversenyen a legértékesebb mondjuk a pezsgővel egy francia világverseny, ahol körülbelül 5-ször vagy 6-szor vettünk részt, és ezüstérmet nyertünk a champagne-i pezsgők mellett, tehát ez nagyon derekas lehetőség volt. Van egy Pannon bormusta minőségi magyar borok borversenye, ahol már a pezsgővel megnyertük a nagydíjat. Franciaországban nagy aranyérmet nyertünk például az egyik chardonnay borunkkal, a 2007-es évjáratú déli dőlővel, tehát vannak sikerélményeink, nagyon sok díjat. A legutóbbi díj, amit sikerült nyerni, a Magyar Média bor versenyen 2 aranyérmet nyertünk a pezsgőinkkel, és a legjobb pezsgő válogatáson megnyertük a külkereskedelmi minisztérium által indított pályázaton a legjobb pezsgőt, amelyet kiajánlanak a külkereskedelmi képviseleteknek. Azóta körülbelül 20 országba szállítottuk már ki a külkereskedelmi
képviseleteknek pezsgőt. A főfajtáink között fehér fajták közül van a Chardonnay, a Sauvignon Blanc, ezek világfajták, a Pinot Gris, azaz szürkebarát, és a hazai fajták közül talán az irsai olivért említhetném meg a muszkát, Otonel, az sem kifejezetten hazai, a világfajtának mondható, de ezek a főfajtáink, fehér fajták, ezek általában is nagyon kedvelik ezt a klímát, egy finom, közepes testű, illatos fehérbort jelentenek. Igyekszünk a fajta jellegét megjeleníteni, tehát illatban fölismerhető legyen a Chardonnay, vagy a Sauvignon Blanc, vagy a Pinot Gris, egyértelműen beleszaglással. Ne csak a kóstolás után próbálja kitalálni a fogyasztó, hogy mit kap a palacba, és ne a címke árulja el, hogy mi van a palacban, hanem ismerje föl, ez a célkitűzés, és ezek a fehérborok ezt egyre jobban bizonyítják. Persze ehhez különféle technológiai érlelési megoldások vannak. Több kádárral dolgozunk, ezek a kádárak különféle érlelésű és különféle idejű tölgyekből készített, többnyire tölgyfahordót használunk, sőt itt csak tölgyfahordó van. Itt van magyar zempléni tölgy, van francia tölgy, van amerikai tölgy fahordó, amelyeknek aztán az égetése is különböző, hogy közepes vagy erősen kégetett, vagy nagy, éppen csak megpörkölt hordóról van szó, amelyeknek mindnek más és más a szerepe. Más egy Pinot Noir szőlőfajtánál a hordó használat, mint egy Cabernet Sauvignonnál. Persze ezt évjárat is befolyásolja. Úgyhogy ezek a hordók rendkívül fontosak a borok életébe és a bor minőségének az alakításába is, hiszen ezzel tudunk egy plusz lehetőséget biztosítani egy szépen fejlett testes bor jellegének a meghatározásánál. Azok a hordók, amelyek már csak érlelésre alkalmasak, mert mindegyik fahordó egyébként érlelésre alkalmas, de nem ad a fa révén plusz íz, mert már 3-4 éve használjuk, azt még mindig érlelésre tudjuk használni, hiszen a viszonylag kis mérethez tartozó nagy felület lehetővé teszi egy gyorsabb mikrooxidációs folyamatnak a lebonyolítását, tehát a borok szebben és jobban fejlődnek, és ezek elsősorban a vörösboroknál jelentősek, hiszen ott van olyan jellegű alkatrész vagy anyag, amit úgy hívunk, hogy tannin, cserzőanyag, amelynek az érleléséhez és finomságának a kialakításához több oxigén szükséges, finom oxigént, amely a fahordók pórusán keresztül juthat el a borhoz és segíti azoknak az érlelését. Hordókban, amelyeknek a teteje ilyen pirosra van vázolgatva, azokban elsősorban Shiraz, Cabernet Sauvignon, Cabernet Franc és Merlot borok vannak, Merlot fajták vannak. Van, amelyik 1 évig, van, amelyik 2 évig érlelődik. Általában minden évben vásárolunk, legutóbbi évben is vásároltunk új hordókat. A kékszőlőinkből, amelyből a vörösborainkat készítjük, hát abból is egy szép kollekciónk van, hiszen van itt nekünk nagyon szép mennyiségben Merlónk, Cabernet Francunk, Cabernet Sauvignonunk, Blauburgerünk és Pinot Noirunk, ezek a főfajták. Na most ezek a vörösborfajták nem túl robusztus testű, ez elsősorban a talajadottságainknak a jellemző visszatükröződése, hiszen itten finom löszdombok vannak, amelyen a borok, illetve a szőlők szépen fejlődnek, ezeknek általában jó a vízellátásuk is, és ezek a szőlők szép színanyaggal, koncertáltal, jó mustokkal kerülnek be hozzánk, amelyből tényleg jó minőségű vörösbort lehet készíteni, sőt csúcsvörösborokat is, hiszen ezekben a hordókban is elsősorban ilyen jellegű borokat érlelünk. Rendelkezünk most már több mint 10 év, 12 év választékával, minden pezsgőnkből, amelyet töltöttünk, abból vannak évjárati megőrzött darabjaink, nyersben állnak a rázópadokon. Ezeket az évjáratokat azért tartjuk fontosnak, mert alapboronként és stílusonként változik
részben az eltarthatósága, az érlelhetősége, részben van egy kereslet is, egy testesebb, nagyobb, teltebb, érleltebb pezsgő irányában. Meg fogunk jeleníteni a 2011-es évjáratú szőlőinkből készült, fehér szőlőinkből készült új pezsgőnket, aminek a neve Optimum, Vincent Optimum, és erre hát két tervezővel dolgozunk, két grafikussal, akik egymásról nem tudva versenyeznek, idézőjelbe a kegyeinkért, pontosabban a pezsgő kegyéért, hogy melyik címkét rakjuk rá majd erre az Optimum Brut pezsgőre. Nagyon jó grafikák érkeztek, és még mindig hezitálunk, és mi sem tudtunk még dönteni. Tehát egy ilyen címkének, egy új termék címkének a megszületése gyakorlatilag fél évet vagy még több időt is magának követel, míg eljutunk addig, hogy a nyomdában megmerjük rendelni és megjelenítsük a piacon. Utána jön a nagy kihívás, hogy hogy fogadja ezt a piac, és mennyire tudom támogatni ennek az új terméknek a megjelenítését, milyen marketinggel, milyen pénzeszközökkel. Hát ebben nem a legjobbak vagyunk, mert ma a borpiacon olyan nagy haszonnal nem nagyon lehet dolgozni, sajnos nagyon erős a verseny, dacára annak, hogy a bor mennyiség Magyarországon jelentősen előállított bormennyiség, illetve szőlőmennyiség jelentősen csökkent, de ezt a közös piac felé való nyitás és az Unióból beérkező bortömegek bőven pótolják és olyan versenyhelyzetet teremtenek, amely jelentős kihívás a magyar borászatok számára.